megéri helyt. Megéri, hát uniós pénz. Jaj, hát úgy megéri. Ez nem számít. Akkor itt is az lesz szerintem. De mit vett alá, hogy éghajlótot? Úgyhogy én sem voltam már. Meg valami öntözősöveket is végig tudnak vezetni benne, hát lehet, hogy megéri. Hát akkor az olyan dolgokat kell belefektetni, mert... Hát ennyi próbált. Hát akkor azt mondom, hogy csinálják meg az összes. Mert akkor az megint egy többlet, és megint több embert kell, hogy hozzá, megint dolgozni kell legalább. Örülök neki, hogy itt is ezeket a közöket is betelepítették, mert így van munkája az embereknek. És én még mindig azt mondom, hogy egy KFT sokkal jobb lenne, mintha így szétszomolnának. Hát egyszer megunják és alakítanak ezt. De annyi az, hogy nincsen, hogy sokkal jobban tudnának pályázni, és már gépeket pályáznának, korszerűbb dolgokat hoznának be, az nem mindegy lesz. De hát... Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ilyen gyümölcsfákat, valamilyen intenzív, nem tudom milyen. Nem biztos, hogy az intenzív, tudod, ezt a kis almafákat, ami